jöjjön hát a második menet, és hát azt gondolom, hogy mindkettőnk nevében mondhatom, hogy izgatottan várjuk. Igen, szerintem ígéretes. most szeretnék ezt döntésre vinni. Érdekes volt, Gashi attól félt, hogy a földön kap egyet Jonesy-tól, azért ezt még tőle se néznék. Jonesy szépen kihúzta a tartólábat, úgyhogy jól, Egyből bepanaszolta őt. jól dolgozgatott, de Szép testen. igen, Gashi. ott volt. Bal körív testen. Jó, hogy ott van az nagy tetoválás, hogy nem látszik, hogyha nagyon szétrugják neki a bordáját. Tehát azért. Igen. Hoppa, és ezt megint csak keményebben kapta be, és azt a bal kezet is benézte elég csúnyán Jonesy. Szépen mond, mind a ketten szépen találnak, de ebben a percben itt most azért Gashi a keményebb és a pontosabb. Igen, pedig ő dolgozik egy kicsit kontrából. Kicsit bátran ereszti el mindenét Jonesy. Igen, sokáig kint van a keze. Tehát kimegy a keze, de nem húzza vissza. Így van. És akkor Gashi büntetés. Gyorsabbnak tűnik nekem. Most szépen előzte meg Jonesy, hiszen nem volt erő ebben a balhorogban. Próbálta fejre húzni, de lefülelte. Nem szó szerint Gashi. Az egyensúlya nem volt meg. Jonesy-nak. Megint elszállt egy hatalmas balhorog. Egyszer kell annak csak betalálnia, már ha kell. Meg egy jobb. Igen, szellőztetik a vonaljakat a srácok. Mindenki vár a nagy ütésre, úgy Finom látom. kis jab volt, de hát... Ó, és ott egy nagy ütés, igen. és meg is van vele Jonesy. Meg. Kóvályog. Nincs magánál. Érdekes, hogy nem ront rá, de megint ott van kétszer is, nagyon meg nagy bajban van a kanadai. Ki kéne jönni onnan a kötéltől. És annak vége van, hát ezt kész. azt se tudja, hogy hol van Jonesy, ezt nem lehet tovább engedni. Ez nem fog. Nem is tudom, hogy mire számol. Na, az kötelező. Mert gyere ide, és még tovább viszi. Hát, nem kellene ezt, én azt mondom. És igen, csak én gondolom, hogy ennek végét kellene vetni? Nem, én is így gondolom. Hát mi kell még ennek a srácnak? Most ezt is És elhiszi. még. Hát szerintem ez nagyon nagy hiba. Veszélyezteti a testépségét Jonesy-nak. Le fogja csapni nagyon csúnyán. Nem tud védekezni, hát ez butaság, most nem lépett butaság, közben. ez hiba. Én azt mondom, hogy ez hiba a játékvezető részéről, vagy hát a vezetőbíró részéről. Igen, bocsánat, szokás. A másodiknál már elég volt. Igen. Némi meglepetésre, de Gashi egyértelműen lenyomja Josh Jonesy-t. Én is gondoltam, hogy a második menetben már döntésre fogják vinni. És ha valaki hibázik, akkor könnyedtelenül kihasználják. Meg is történt. Gashi megérdemelten nyerte. De hát itt látszik, a lényeg az, hogy Ez nagyon bent volt. Az utolsó számolásra már szerintem semmi szükség nem volt. Hát igen, itt már a levegőben. a nyárfa levél, ahogy mondani szokták, össze-vissza hajlott, mint akármilyen gyenge kis cserje. Igen, itt több ütés is tisztán talált, felütés, horog. Hát élete talán legnagyobb verését kapta Josh Jonesy, és ennek pedig nagyon örül a helyi publikum, hiszen Elvis Gashi a helyiek nagy kedvence, és egy elképesztő látványos és jogos győzelmet aratott itt KO-val. Lehet a vezetőbíró ezért hagyta egy kicsit, hogy hagy örüljön a publikum.